Tudják-e, hogy mivel függ össze az, hogy a férfiak idesleg a 30%-os terület? Tudják-e, hogy ez a bölcsőbe kezdődik? A Pampers pelenkával. Miért? A teremtő úgy gondoskodott arról, hogy a spermiumok, a hímival sejtek ne főjenek meg, a kialakulás a vesék mellett történik, és lassan-lassan csúsznak lefelé a herék, és mire a gyermek megszületik, jó szerint a herezacskóba foglal helyet. Szabad levegő, lengedez, ha hagyják. Ha nem fogják pelenkával, tuckötésbe, és nem szorítják fel a hasához. Gondoltak-e rá, hogy a férfi sterilitás már a Pampers pelenkával kezdődik? Szoros nadrág, ami a testhez húzza a heréket. Miért beszélek én erről? Azért, kedveseim, mert itt a természetben a paraszt gyerekek, meg a cigány gyerekek, azok között a férfiaknál nincs ilyen dolog. Miért? Mert mibe jártak a fiúk? Pendelybe. Tudják, mi volt az? Amerre nem, ott legukolt, kísért, végezte a dolgát. És himbálózott a himbi-rimbi, és hűtötte a levegő a herét. Amikor férfi ember, fiatal emberek, minél fiatalabb, annál hív, szoros farmerba, hozzá szorítva a testéhez a heréket, azért jöttem el, hogy az életről beszéljek. Azért jöttem el, mert a teremtő megajándékozott bennünket, Kárpát-medencében élőket, hogy itt a magyarság reprodukciós képessége többszöröse, mint a nyugati országokban élő emberek. Ha az utóbbi 1000 évet vesszük, a német alföldiek, a franciák, frankok és angolok lélekszáma megnyolcszorozódott, a magyarság lélekszáma meg 32-szöröződött, de ha a legnagyobb háborút nem bírjuk meg Magyarhonban, melyik volt a legnagyobb háború? Mit gondolnak? Első háború, második háború? Nem. Az 56-tól a mai napig terjedő magzatháború. 7 millió magzatot öltünk. Az 1000 év alatt az összes háború, forradalmak és járványok nem pusztítottak el 7 millió magyar lelket. Mi orvosok pusztítottunk el 7 millió magyar lelket. Hány Nobel-díjast? Hány matematikus, orvos, vagy kétkezi munkás? Gondolják el, 56, 2500 hal, 250 000 a színejava hagyta el az országot. És 56-ról a mai napig 7 millió magzat. Be kell fejezni a háborút. Az asszony nálunk nem terhes, hanem áldott állapotban van, és nem terhet visel, hanem várja a magzatát, várandós, mert várakozunk. Az élet a teremtő legnagyobb ajándéka, az élve született gyermek. Nagyon szépen kérek minden. Önök közül velem együtt nem lennék itt, ha édesanyánk és édesapánk nem vállalta volna az ezzel járó nehézségeket. Mi azért vagyunk itt. Miért nem adjuk meg magzatainknak azt az esélyt, amit magunknak megkívántuk?